Asia champion. Challenge number 3. Lily, in the position, 2 blue, 1 bomb. Challenge lost.
férfiak. Nézzük a viszonyek. Elég felavatlan magyar győzelemre a részvényeket. Videgáriusnak ezt kéne folytatni. Figyeljük hát, szurkoljuk neki, következik. 130 kilóban, pirosban. Videgárius Magyarország. Már jön is föl a lépcsőn. Ellenfele pedig a chilei, a Costa Fernández. Challenge on Monday. 4-point group confirm. No foul. Touche. Challenge. Lost.